A mai dumcsinkhoz most egy nagyon egyszerű kis szolid sminket fogok elkészíteni. Hát képzeljétek el, hogy tegnap ledaráltuk az összes Ázsia Express részt, amiről lemaradtunk az utazás ideje alatt, és hát én a végén rendesen elsírtam magam. Rendesen úgy voltam vele, amikor kiestek a Csabáik, hogy én ezt nem nézem tovább. Szerintem annyira jó ember. A Csaba meg az Evelyn is olyan cukik, és úgy szerettem őket nézni már a nyerőpárosba is. Nem tudom, nekem ők voltak a legszimpatikusabbak. Szerintem nem ezt érdemelték volna. És mondom, rendesen sírtam, megkérdezhetitek a Márkot. Gáz vagy nem gáz? Hát ez történt. Amúgy képzeljétek el, hogy aznap éjjel, amikor hazaértünk Londonból, volt vagy hajnal 3-4 óra, mire ágyba kerültünk, mert ugye 2 órát késett a gépünk, és hát egyéb komplikációk, de ezt már ugye tudjátok a napi vlogomból. Befeküdtünk az ágyba hullafáradtan, mind a ketten épp, hogy csak lehúnytuk a kis szemünket, és meghallottunk egy ilyen férfi ordítást. Azonnal így mondom, ezt hallottad? Ezt hallottad? Nem is maga az ordítás volt nagyon-nagyon ijesztő, hanem az, hogy olyan volt, mintha nagyon-nagyon közelről jött volna. Tehát én konkrétan azt hittem, hogy valaki a kertünkben áll és ordít. Némán feküdtünk így egymás mellett mozdulatlanul, és füleltünk, és rá egy percre megismétlődött. Konkrétan, mintha valakit nyúznának. Úgyhogy fölkeltünk mind a ketten, szétnéztünk, és hát amúgy sejtjük, hogy melyik szomszéd volt az, mert még égett náluk kint a villany, lehet valami buli volt, de akkor is nagyon para volt. Bár utána nem kellett minket sokáig altatni, tehát pippakkel aludtunk. Amint mondtam, most ez egy nagyon egyszerű kis sminklet, mert rohanunk, de köszönöm, hogy velem tartottatok. Puszi!